Panama, a város, amiről a legtöbb embernek csak a csatorna ugrik be. De ez a hely messze nem erről szól. Modern, történelmi, furcsa és néha kaotikus, tele olyan dolgokkal, amiről senki nem beszél. Úgyhogy ebben a videóban megnézzük, milyen Panama valójában. Toljuk félre a csatornát, és nézzünk rá a város többi részére is. Itt várunk most a reptéren, 5 óra van, 7 órakor nyit az autókölcsönző. Jó korán indultunk el amúgy, nem? Igen. Így a napnak. Remélem, hogy kitartóak leszünk a végéig. Este 6 órakor megy le amúgy a nap, addig szerintem full gázon fogjuk nyomatni. Legalábbis a terv az ez, aztán majd meglátjuk, hogy a valóságban hogy sikerül. Igen, amúgy meg délután indultunk el, tegnap délután, és átszálltunk Frankfurtba, onnan pedig egyenesen jöttünk ide. És hát amennyit ott a repülőn aludtunk, az volt így a napi alvásunk. Körülbelül olyan 5-6 óra, de nem mondanám, hogy pihentető volt, Nem. mert teljesen elültük a hátunkat, a hátsónkat. Szóval igen, hát ez ilyen. Amúgy ahhoz képest, hogy délután indultunk el, ugye otthoni idő szerint itt délelőtt 10-re érkeztünk meg, de mivel ugye van 6 óra különbség, ezért ugye nem nehéz kiszámolni, hogy 4-kor szálltunk le a gépről. Panamában amúgy nincsen nyári és téli időszámítás, szóval ugye mivel most állítottuk vissza az órákat, ezért 6 óra az eltolódás. Hogyha pedig nem állítottuk volna, ugye nyáron pedig 7 óra az eltérés. Amúgy amikor ide feljöttünk, akkor még alig volt itt ember, egy páran. Olyan 4:30 volt akkor. Most meg már, hogy 5 óra van, most meg már egyre gyülekeznek, nyit az információ, még 2 órát kell várnunk, és akkor át tudjuk venni az autót. Amúgy a bejutás itt, hogy mikor átjöttünk az ellenőrzésen, egyáltalán nem volt bonyolult, tehát nem kell vízum, 90 napot tartózkodhatsz az országban, vízummentesen, és akkor lepecsételnek, új lenyomatot vesznek, lefényképeznek, átengednek. Aztán pedig, ahogy továbbmész, csomagokat még átnézik egyszer, egy ilyen gépen, és akkor ennyi. Utána itt vagy, utána mehetsz, ahova akarsz, de hát mi nem mehetünk, mert ahhoz még túl korán van. Eljött végre az idő, hogy átvegyük az autót. Tomi elpakol, összeszedtük magunkat, és a táska pedig eddig bevált, hogyha érdekel titeket, akkor beteszem a leírásba, és akkor ott meg tudjátok nézni. Mindig ilyenkor megpróbálnak ránk tukmálni egyéb dolgokat, és most is így történt, ez útdíjat akartak ránk tukmálni, hogy vegyük meg, és akkor, hogy fizessünk $7 naponként, és akkor hú, de milyen jó lesz, minden benne van. Aztán ugye mi ennek utána néztünk, és ilyen nagyon maximum $3-4 kell fizetni egyébként erre az útdíj használati, vagy a útdíj használatért ezeknél az autóknál, mert ugye lecsippantják ezeket a kártyákat, illetve matricákat, ami már fel van rá szerelve, ez olyan, mint mondjuk Európában a telepassz. Mi úgy döntöttünk, hogy ezt nem szeretnénk, ugye annak is utána néztünk, hogy a legtöbb fizetős útszakasz az itt Panama város környékén van, ugye nyilván, hogy gyorsabban tudjon haladni az, aki fizet az útért. Panamerikai út, ez az egyes út, ami Costa Ricától egészen ugye majdnem, hogy Kolumbiáig lehúzódik, ez teljes egészében ingyenes. Ezeket a szakaszokat itt Panama város környékén kivéve. Most pedig akkor menjünk és vegyük át a kocsit. Kijöttünk, és így nagyon durván megcsapott ez a pára, meg ez a kellemes idő. Ugye eddig végig benn voltunk a terminálban, és folyamatosan nyomatták a légkondit. A repülőn is olyan rohadt hideg volt szerintem, de végre megérkeztünk ide, és jó az idő. Itt az autó nagyon jó kis, praktikus lesz. Nem egy szépség, de legalább jó, nem? Tökéletes. Ez egy kis egyszerű, de automata legalább, szól bent a spanyol zene. Na, itt vagyunk, megyünk a boltba először is, mert kell vizet vennünk, aztán, hogyha látunk valami finom gyümölcsöt, akkor azt is megvesszük.
Na, végre eljutottunk ide is, hogy ide jövünk, megnézzük, hogy milyen ez a latin-amerikai rész. Nagyon kíváncsiak vagyunk már. Por el camino de tierra me fui hacia el campo santo, sin un rumbo fijo salí, buscando el destino. Bevegyünk ebbe a boltba. Leesett az Atya Úristen. Jaj. Szóval ezt úgy hívják, hogy Ré, ez valamilyen nagyon nagy szupermarket. Több helyen van itt az országban, gondoltuk, hogy ha ilyen népszerű, akkor jó lesz nekünk. Ide vannak kitéve a péktermékek. Annyira nem néznek ki jól, olyan, mint Amerikában. Ez milyen szerintetek? Kenyér. Ez jó? Vagy Jó nem kenyér? Nem, ez a Mama Máriának a kenyér, ez nem jó kenyér. Szóval én nem akarom megsérteni a kenyér és panetéria istenét, de szerintem el fogom venni ezt. Mit szólsz? Hú, nem találok szavakat. Na de ez a sör, ez tényleg helyi. Ez panamai sör. Többi meg csak a térségből származik. Vagy nehéz a választás, igaz? Azért annyit nem gondolkoztál rajta. Jól van, nézzél csak el. Itt, hogyha a térségből nézzük ezeket az alkoholos italokat, akkor szerintem egy rumot sokkal olcsóbban meg tudsz venni. Mert például, amihez tudjátok hasonlítani, az a Bacardi. $11. Mert itt a legtöbb helyen dollárral fizetnek, ezért van így kiírva, hogy annyiba kerül, ez körülbelül olyan 9 euró. Mind a kettő amúgy panamai, ez a régebbi, kevésbé karakteresebb ízvilágú, és azt írta az internet, hogy ez pedig ez az Abuelo, ez egy kicsit testesebb, jobb minőségűbb, de ugyanabból a lepárlóból jön mindkettő, szóval akkor ezt most megkóstoljuk, ha már van ilyen kis üveggel. Amúgy ez 375 ml. Tominak mondtam a rumot, hogy ez a helyi rum, és mivel itt nem olyan sokat fogunk lenni, ezért vagy sör, vagy pedig rum, így akkor megállapodtunk, hogy kis rum és egy darab sör kóstolásnak. Elégedett vagy így? Igen, de egy sör nem sör, ezért vettem el kettőt. Ó, basszus, jól van. Vagy nekem, inkább mondd így, jó? Igen, hát Jobban egyértelmű, hangzik. hogy neked egy, meg nekem Igen. egy. Tengo un amorcito que siempre me habla bonito, pero ya no puedo verla este mes. Es que está muy lejos, se fue para el otro lado y no tengo para irme de una vez. No sé el domicilio ni el nombre del estado y se me hace muy difícil en inglés. Pero yo le mando mensajitos, que vuelva conmigo otra vez. Pero yo le mando mensajitos, que vuelva conmigo otra vez. Megálltunk itt a Sinte Costérán, eljöttünk az előbb itt a soksávos út mellett, egy hatalmas nagy halpiac mellett, majd szerintem oda is el fogunk menni. Viszont most örülünk, hogy egyáltalán parkolóhelyet találtunk, mert ott a másik oldalon próbáltunk megállni, de hát ott egyáltalán nem volt szabad hely, és folyamatosan itt körbe-körbe jártunk, mert itt ide ebbe a parkoló egységbe egy buszsávon keresztül lehetett bejönni. Szóval megálltunk itt ezzel a pikáns kis autóval. Most mondd, hogy nem néz ki jól amúgy. Beleolvadunk a környezetbe. Teljesen rendben van. És akkor most itt a Sinte Costérán pedig sétálunk egy kicsit. Ugye hol máshol kezdenénk a panamai utazásunkat, mintsem a Panama feliratnál. Szóval most oda igyekszünk, és hogyha szerencsénk lesz, akkor itt a kék fal mellett szoktak lenni még mosómedvék is, úgyhogy remélem, hogy fogunk látni. Itt a legjobb kezdeni, mert viszonylag nyugodt a hely, és rálátsz a felhőkarcolókra innen. Kicsit át tudod venni ezt a panamai hangulatot. És azért most pakit ide, vagy pakit oda, ugye amivel most vesszük fel a videókat, de azért a Mercike nem bírja ki, hogy ne a Sony kamerával vegyen fel egy-két jelenetet, mert azért az a minőség, az soha nem lesz annyira, tehát hogy a Pocket soha nem lesz olyan minőségű, mint az a Sony kamera. Nem, ezért úgy döntöttünk, hogy
Itt lesz a Pocket nálunk, szóval az fogja venni a hangot, meg így a videóknak a nagy részét, de a vágóképeket viszont ezzel fogom felvenni, mert szeretném, hogy jó minőségben legyenek megörökítve, a legjobb minőségben, hogyha már van ez a kamera. Természetesen olyan helyeken nem fogjuk mutogatni, ahol nem tartjuk biztonságosnak, de itt nyugodtan, tényleg, itt lehet. Meg nekem az is nagyon tetszik ebbe a Pocketba például, hogy ilyen kicsi, mobil, fogod, előveszed, meg nem is olyan feltűnő, és pontosan ezért is szereztük ezt be, de nem titkolt tervünk az az, hogy majd amint megjelenik az új, és láttuk, hogy azon már 2 kamera is Jövőre lesz. fog megjelenni, úgyhogy azt fogjuk majd beszerezni a legújabbat a jövő útunkra, mert tehát szeretjük azért, hogy mondjam, upgrade-elni a dolgokat. Azért a mikrofont is, rájöttünk, hogy ez is sokkal jobb, kisebb, praktikusabb nekünk, és a kamera is nagyon jó lesz, mert jobb minőségű lesz. Biztos vagyok benne. Közben azért azt láthatjátok, hogy milyen gyönyörű, szép zöld sétányon sétálunk itt így keresztül. Szóval ez nagyon jól néz ki. Ott hátul már lehet látni a Panama feliratot, most oda igyekszünk. És ha jól emlékszem, akkor amikor foglaltuk a szállodát ide, akkor ide foglaltunk valahova erre a részre. És ott leszünk közel az óceánhoz, meg a parthoz, és fogjuk látni majd a vizet. Közben meg itt vannak az árusok, ő például juice árul. Finom narancsot, amúgy vettünk narancsot, csak hát sajnos nem volt már jó. Meg volt egy picit erjedve, lehetett érezni az ízén. De majd veszünk még. Azt mondják, hogy amikor ide jön az ember, akkor úgy érzi magát egy picit, mint hogyha Floridában lenne, mert hogy nagyon hasonlít ez a rész Miamira. Nézd meg amúgy, hogy itt szépen locsolják a növényeket, ez is milyen jó. Panama város amúgy Latin-Amerika egyik legfontosabb pénzügyi központja. Több mint 2 millió ember él itt, a város a csatorna köré épül, ahol a Karib-tenger és a Csendes-óceán találkozik. Beszéltünk arról, hogy tele van felhőkarcolókkal, itt van a halpiac, luxus meg a káosz is megtalálható egyben úgy igazából. És a Panama csatornáról, arról majd egy külön videóban fogunk nektek beszélni, mert az szerintem egy átfogóbb téma, és megérdemli, hogy bővebben kifejtsük, meg hogy bővebben utána járjunk. És akkor, hogyha már esetleg így a méretekről beszéltünk, akkor azt azért érdemes megjegyezni, hogy Magyarországhoz képest kb. 20%-kal kisebb Panamának a területe, körülbelül 75 000 négyzetkilométer, szemben körülbelül a magyarországi 93 000 négyzetkilométeres mérettel, és az embereknek a száma is a fele a magyarországihoz képest. És milyen gyönyörűek ezek a fák itt, azt a mindenit neki. Ezt a fát úgy hívják, hogy Mária. Itt a neve a Mária fának. És tényleg annyira jól néz ki, és annyira jó ide bejönni alá. És itt Panamában nem 4 évszak van, hanem csak 2. Esős évszak és száraz évszak. Májustól novemberig tart az esős évszak, és az összes többiben pedig a száraz évszak van. Tehát most még benne vagyunk ebben az esős évszakban, de az sem olyan, hogy most egész nap esik az eső, hanem jön egy ilyen kis trópusi zápor, mint mikor ott voltunk Floridában, esik körülbelül 10 percig, utána pedig elkezd gyönyörűen újra sütni a nap, úgyhogy ezt így kell elképzelni, és hogyha a kamerafelvételeket nézitek most is, akkor látjátok, hogy milyen gyönyörű idő van. Szóval én azért majd arra kíváncsi leszek, hogy meddig lesz ilyen szép idő, és hogy ha esik, akkor mennyire fog esni, és meddig fog esni. Kíváncsi leszek majd rá, hiszen mi még ugye az esős évszaknak ugye tényleg a végén vagyunk. Én azt hittem, hogy amúgy, hogy október végével vége az esős évszaknak, úgyhogy ez jó is, hogy elmondtad, hogy november végéig tart, de nagyon kellemes amúgy. Az is érdekesség még, hogy itt ebben a városban több felhőkarcoló van, mint bármelyik másik latin-amerikai városban, több mint 120. Nehogy elfelejtsem majd azt is, hogy készítünk majd egy összegző videót, hogy mi mennyibe került itt a legvégén, és akkor beszélni fogunk a
régi társaságról is, amivel jöttünk, mert most nagyon jó áru jegyet sikerült kifognunk, úgyhogy azt gondoltuk, hogy ezt majd akkor egy külön videóba tényleg azoknak, akikért érdekelnek az árak. Pütyürű-mütyürű, egyem a húsodat, nagyon szépek vagytok. Várjátok a halakat? Mi történt? Ez itt mögöttem a Mercado de Mariscosnak a kikötője, ami Panama városnak a halpiaca. Folyamatosan jönnek-mennek a halászhajók, mindig friss halakat, illetve tengeri kütyüket lehet vásárolni itt. Reggel 5-től délután 5 óráig van nyitva, és amit te itt megveszel frissen, azt itt a mellette lévő éttermek egyikében olyan lehetőségetek is van, hogy megsütik nektek. Csak azt kell kifizetnetek, ugye azt az időt, meg energiát, azt a szeretetet, azt a szívet, amivel ők megcsinálják neked a te kis tengeri herkentyűdet. És ez szerintem amúgy tök jó, hogy ilyenre is van lehetőség. Ugye itt történik meg a csoda. Itt érkezik meg a friss haláru a kikötőbe. Így van. És itt történik a szerelés is. A motorcsónaknak a motorja, hogyha tönkre megy, akkor látjátok ott fent azt. Az ott a műhely. És oda vannak leselejtezve a régiek is, és előbb ott szerelték is. És akkor menjünk be a piac területére szerintem, ami meg, ha jól láttam, akkor itt van. Úgyhogy gyerünk be! Vannak különböző bárok, éttermek, ugye itt készítik el neked azokat. Terjeng ez a finom halillat a levegőben. Igen, szóval itt készítik el ezekben az éttermekben nektek azokat a portékákat, amiket a piacon belül megvásároltak. No tengo hambre, gracias. Oda kellene valahogy bejutnunk, már látom, hogy ott van belül ott vannak a kofák. Mi mindjárt megpróbálunk valahogy oda bemenni. Itt van ugye bent a piac maga. Látod, itt árulják a dolgokat. Szóval az volt a nagybani árusétóhely, ez pedig itt az, ahova mi is be tudunk menni. És akkor itt ki van írva szépen minden úgy, ahogy a Merci elmondta, hogy hajnal 5-től délután 5-ig van nyitva. Ó, oda nézzetek, borzasztó halszag van. Azt a mindenit neki. Como esta? Azt a mindenit neki. Menjünk itt el balra. Nagyon-nagyon-nagyon halszag van. Aki valaha nem szereti a halnak az illatát vagy szagát, az ide ne jöjjön be. Viszont azt a mindenit, nagyon friss termékek vannak. Itt van. Nem csak tonhal van itt, hanem különböző ilyen hatalmas nagyfejű halat, azt a mindenit neki. És ott is fönt vannak azok az éttermek, ahol biztosan elkészítik nektek az itt lent megvett fogásokat. Itt vannak a rákok, languszták, oda nézzetek. Azt ne felejtsük el, hogy itt is dollárba fizetnek, vagy dollárral fizetnek. Mert? Mondd el! Azért, mert a hivatalos fizetőeszköze Panamának az a Balboa, az a nevű sör is, amit vettünk, tehát úgy hívják a fizetőeszközt, viszont egy az egybe váltják az amerikai dollárra, és mivel a nagy amerikai befolyás miatt, meg a gazdaság miatt is van ez, hogy amerikai dollárral is lehet fizetni, az is ugyanúgy elismert, és a legtöbb boltban dollárban van kiírva az ár. Így van, és
Előbb láttuk, pont itt a fejünk fölött, hogy ki van írva, hogy Panama és Japán, mert 1989-ben a japánok segítették felépíteni ezt a halpiacot a panamaiaknak. Volt a céljuk ugye nekik, hogy segítsék és befektessenek ide a Közép-Latin-Amerikába, és ugye Japán az egyik legnagyobb halfogyasztó ország a világon, és szerették volna az infrastruktúrát, a hűtést, a halászatot felfejleszteni. Itt ugye ez volt az eredeti ötlet, és hogyha a panamaiaknak felfejlesztik, akkor ezáltal ők is nyertesei lesznek ennek az ágazatnak. Azt nézzétek meg, hogy mekkora jégtömbök vannak itt, tele van vele az autó, és így húzza ki belőle. Van egy ilyen fogantyú, és akkor csak így szépen fogja és kihúzza azt a mindenit. Biztos, hogy jó nehéz. Ott hintáznak fönt, te jó Isten. Én biztos, hogy nem mernék. És ha jól látom, ott van egy ilyen csúszók, ilyen kötélpálya, és át lehet csúszni az egyik sarkából az épületnek a másikra. Hát köszönöm szépen! Fogunk menni az úttesten. Fogd meg a kezem szépen, és gyere át, megyünk. Így, na milyen ügyesek vagyunk, oda néz. És ha eddig még nem mondtuk volna, akkor most megyünk Panamának az óvárosába. Itt lehet biciklit bérelni. Elég jó képűek. Mondjuk szívesen mennék biciklivel is, de szerintem most így is jó, hogy gyalog kicsit többet látunk, nem? Igen, Gazdi, igen, nagyon jó így gyalog is. Gazdi kikötötte a kutyust, és nem igazán viseli jól, mondjuk úgy. Még kölyök. Szép kis kutyus. Ez itt már mögöttem, Casco Viejo, ami az öreg Panama annyit jelent, és azért hívják így, mert 1673-ban alapították meg, miután Henry Morgan kalóz felégette az eredeti várost, azaz Panama Viejo-t. Tehát ezt fogjuk akkor most itt megnézni, nagyon szépeket fogunk látni. Akinek nagyon kevés ideje van itt Panamában, az ezt nézze meg mindenképpen. És jó, hogy pont itt vagyunk, mert itt lehet látni a régi városnak a romjait. Ugye ezt sokan nem veszik észre, hiszen igazából e felett sétálgatsz itt. A 17. század végén épült, amikor Panama várost újraépítették a kalóztámadás után, és utána pedig az egész új várost körbevették ezekkel a falakkal, hogy megvédjék a tenger felől érkező támadásoktól. Egyre füllettebb amúgy az idő. Nagyon érezni, hogy jön a délutáni zuhé. De gyönyörű ez a kék épület itt a sarkon. Jól néz ki. Ezen a részen végig ilyen épületekkel fogtok találkozni, vagy fogunk találkozni. Szépen fel vannak újítva 17. századból, ilyen gyarmati stílusban. És az is még hozzátesz, hogy ilyen piros téglával van amúgy kirakva az út. Attól is még szebb lett. Gracias! Mami meg népviseletbe sétál itt előttünk. Oda néz! Nekem most erről a részről nem fogod elhinni, de New Orleans jutott eszembe. Jó, azért vannak itt is lepukkantabb részek. Hiába jöttünk be ide a belváros részre. Mert nézd, ilyen szépen néz ki itt ez a két épület a sarkon, de mellette meg ott van a felújításra, vagy akár lebontásra váró épület is. Verekedjük magunkat itt az autókon. Mondjuk itt a sok autó között így sétafikálni annyira nem vicces szerintem. Viszont a belváros meg annál szebb. De jó hűvös jött ki az üzletből. Látják az emberek, hogy kamerázunk, és vagy mosolyognak, integetnek, vagy pedig megszólítanak minket. De nem erőszakosan, szóval ha látják, hogy nem akarunk oda menni, vagy ilyesmi, akkor békén hagynak.
Van egy ilyen lepukkant épület, de nagyon le van pukkanva. Ennek is megvan a romantikája. De ahogy így megyünk tovább, itt van a Panama városi főszékes egyház, kérlek szépen. Azt a mindenit neki. De a Merci lemaradt, veszi ezt a romos épületet. Gyere! Nekem erről a térről meg az a mobilváros jutott most eszembe, ahol ilyen szép tér volt fákkal, és mellette pedig a templom. Ez is tök jó, hogy annyi helyen jártunk már, és hogy mindenhonnan, minden helyszínről valami emlék előjön. Ciao. Milyen aranyosak voltak. Eddig csak kedves emberekkel találkoztunk. Ez, amit most láttok, ez Panamának az egyik legszebb és legfontosabb temploma, mert szó szerint az újjászületésnek volt a szemtanúja, amikor 1680 körül a templomot 1680 körül építették, miután a régi város elpusztult a kalóztámadásban, és az épület különlegessége, hogy az eredeti homlokzatot és kaput átvitték a régi városból ide. És így ez lett az első, és az egyetlen olyan templom itt Panamában, ami a történelem egyik korszakából átsétált a másikba. Gyere, Mercike! Gyere szépen! Nézd, itt van egy ilyen régi vasútvonal, vagy sín itt az út közepén. Ennek majd mindjárt utána járunk, hogy ez miért is van itt, és hogy meddig közlekedtek itt a ilyen vasúton. Én azt gondolom elsősorban, hogy ez a vasút ez azért van itt, vagy azért hagyták itt, hogy egyrészt emléket állítsanak a régi időknek, másrészt meg szerintem innen hordhatták be a városba a halászok által kifogott dolgokat. Ez a sín a világ egyik legrégebbi óceántól óceánig tartó vasútútvonalához tartozik. 1555-ben kezdték el az építését, tehát régebben, mint a Panama csatornát. Na, itt van ilyen kirakodó vásár. Buenas! Itt meg a szerelmeseknek a lakatai vannak kitéve. Que siempre me habla bonito, pero ya no puedo verla este mes. Es que está muy lejos, se fue para el otro lado y no tengo para irme de una vez. No sé el domicilio ni el... Ilyen szép kézműves termékek vannak itt. Az őslakosok által készítettek. Nagyon szépek. Ezek biztos, hogy egyediek, és sok-sok munka van bennük. A legtöbben azért van olyan, ami is le van gyártva belőle több, de vannak egyedi darabok is. A legtöbb helyen egyébként ki volt téve, hogy kártyával is lehet fizetni. Szóval, ha úgy vagytok, mint mi, hogy nem sok valutát, vagy akár dollárt hoztatok magatokkal, akkor sincs probléma, akkor is ugyanúgy meg fogjátok tudni venni ezektől a kofáktól is a portékát. Persze, biztos vagyok benne, hogy a készpénzt mindenki jobban szereti. Ha pály van. Úgy látom, hogy igen. Ezek közül nem mindegyik Panama kalap, de az a története, hogy eredetileg Ecuadorból származik. A pálmának a finom rostjaiból készítik, és ezért ilyen könnyű és hűvösen tudja tartani a fejet. Majd amikor elkezdték készíteni a Panama csatornát a 19. században, akkor a munkások kezdték el hordani. Nagyon jó, könnyű viselet volt, megvédte őket a hőségtől, a naptól.
Aztán jöttek az újságírók, a fotósok, vitték haza a hírüket, hogy a munkásokat Panama kalapban látták, és akkor így terjedt el az egész világon. Közben itt ebben a kis utcában van Panama kalap, és itt árulják bent ezeket a Panama kalapokat. Így néznek ki. Van több fajtája neki. És akkor most itt ez a kis szép kis utcácskán sétálunk tovább. Egy csomó utcában vannak ilyen kis kézműves boltok, és ilyen pop-up boltok. Árulják a szebbnél szebb, jobbnál jobb portékákat és csecsebecséket. Csecsebecsék, szuvenyírek. Sajnos mi olyan sok mindent nem tudunk hozni, vagy vinni haza, de a csatornatagok ne felejtsék el még így sem, hogy innen, illetve Kosztarikából mindenképpen viszünk nekik valamit, és kisorsoljuk. Még egyszer hangsúlyoznánk, hogy nem az a lényeg, hogy mi ebből meggazdagodjunk, hanem szeretnénk nektek, hogyha már ti támogatjátok a munkánkat, valahogy meghálálni, hogy itt vagytok velünk. Csomó helyen ilyen lentáskát árulnak, ezek is olyan jó pofák. Itt van a panamai lajhár, remélem, hogy majd fogunk látni lajhárt, ha nem is Panamában, de Kosztarikában nagyon jó lenne. Azt hiszem nekem integetett, mindegy, visszaintettem, hát most annyi baj legyen. Ismerkedsz? Jaj, de ringató a járásom. Most pedig megyünk a panamai székesegyház irányába. Szerintem át kéne majd mennünk a másik oldalra. Na gyere, menjünk át! Na, engedsz, por favor. Gracias. Jó, meg azt mondtam neki. És akkor most jövünk itt a parknál, itt a vasúti sín, és itt a székesegyház, kérem szépen, hát nem nagyon szép? szép. Na most érzem úgy, hogy megérkeztem ide Latin-Amerikába, ezt látva. Menjünk oda középre szerintem, gyere! Gyere! Gracias! A kutyafáját neki. Jó, mi? Jó, hát szépen itt ki vannak települve a népek. Keresünk egy árnyékos padot. Van itt oldalt hátul. Gyerünk oda. Kicsit lecsücsülünk és csak nézzük. Megnézzük, hogy van-e kút. Itt van gratis internet, és hogyha esetleg valakinek nem korlátlan lenne a nete, akkor egy csomó parkba ingyen internetre van lehetőség. Gracias. A spanyol gyarmati időkre visszatekintve, hogy a Plaza Mayor az volt mindig a vallási és a politikai központja egy-egy városnak. Itt sincs ez másképp, így is szoktak rá hivatkozni, hogy Plaza Mayor a Casco Viejo-nál, és itt állunk ugye a katedrális előtt, itt lobog a panamai zászló, fel is van szépen díszítve a tér és a város több pontja is, de 1903. november 3-án itt írták alá a függetlenségi nyilatkozatot, és lett független állam Panama Kolumbiától, és ezért átnevezték a teret Plaza de la Independenciának, azaz a függetlenség terének, és ide is értünk a katedrálishoz, és be fogunk menni, és meg fogjuk nézni, hogy milyen gyönyörű. Köszi szépen, gracias! Nagyon szépek a szemüvegek, de most nem Gracias. kérünk, mert nekünk van. Nem látta, hát talált neked. Ide bebattyogunk. Kérlek szépen. Bueno, mira, morena, morena.
se vuelve loca cuando alguien la invita a bailar. Ay, mi morena. És mit tudtunk meg? Hogy 65-70% a Panama lakosságának. Katolikus vallás. Igen. Aztán 25-30% az pedig evangélista vagy protestáns, és a maradék az pedig az egyéb vallások, illetve valaki meg nem vallásos. Gyerünk tovább! Fú, de éget a nap, azt a életbe. Természetesen ebben a parkban is ingyenes az internet. Hova bújt a mercike? Keressük meg a mercikét. Ennyire előre ment volna? Lehet előre ment inni. Nem, ott van! Na gyere, menjünk! Menjünk vissza a kocsihoz. Jó messze vagyunk innen, de nem baj, sétálunk. Megint iszunk itt a kútnál. Amúgy már ezt a felvételt egyszer elkészítettem, csak véletlenül kitörlődött. Nekem ebben nagy tudásom van, hogy a dolgokat kitöröljem, tönkre menjen a kezembe. Ez nagyon értek. Ha bármit tönkre akartok tenni, csak szóljatok nekem. Délelőtt, amikor még itt jártunk, a kikötőben itt még volt víz. Ennyire van dagály, vagy ennyire van apály. Az összes hajó szinte megfenek le. És akkor vissza is értünk a kis Gabcsihoz. Ez még ilyen autó, hogy még nyomógomb sincs rajta. Bedugós. De legalább be van jól sötétítve. Kérlek szépen. Kicsit átszellőztessük, mert jó meleg van bent. És akkor elmegyünk a szállásra, megnézzük, hogy készen van-e. Ilyen a szoba, gyorsan megmutatom. Itt van a fürdőszoba. És akkor van egy ilyen kis alvórész, ennyi. Amúgy A kilátás pedig nincs nagyon vele jó. gond. Eljöttünk egy ilyen panamai étterembe, nagyon jókat írtak róla. Van Panama város szerte, több helyen is ez az El Trapiche, vagy Trapiche, vagy nem tudom, hogy kell mondani. Akkor Trapiche. El Trapiche. És most itt fogunk enni, ha adnak nekünk enni. Itt is vagyunk már. Megkaptuk az étlapot, elég gyorsan, pörgősen megy. 1983 óta van ez az étterem, azt mondja. Az étlap. Megrendeltük a kaját, halat fogunk enni. Az egyik az tipikusan a Panamának a nemzeti hala, halétele. A másik pedig, azt majd megmutatom. És az egyik az rizssel van, a másik pedig kétszer sült banánnal, amire nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy milyen, az egy ilyen tradicionális köret, nagyon szeretik itt tenni. Finom ropogós, sült banán.
A víz, meg hát az hozzák. És ez milyen jó, hogy kapsz a kajádhoz ingyen Titanic koktélt, és hogyha még akarsz, akkor utána még rendelhetsz magadnak alkoholt. És nem csinálnak belőle problémát, hogy jaj, azért főnök nem engedi. Nem, ez alap dolog, mert hogy olyan meleg van, hogy vizet inni kell, pótolni kell a folyadékot. Oda néz, viszi a nénye. Az igen. Új. Kinyissam az ajtót, leemelünk valamit? Mindjárt jön a halacska, kérlek szépen. Azt mondta Merci, majd én mondjam, mert hogy már fogalmunk sincs, hogy ki mit kér. Én elmondom neked, Tudom, hogy mind a kettőt elfelezzük. Tudom, hogy mit kértem. Jó, igen. Szóval tök mindegy, hogy melyik hol megy. Nem, csak most már így átestünk a ló túloldalára, Ja. úgyhogy... Hát ja, úgyhogy igazából ugye délután indultunk, délután 4-kor, tegnap. Most jelenleg, amikor itt ülünk, otthoni idő szerint 1:30 van. Itt még csak 7:30, viszont hát nyilván nem aludtunk sokat az éjszaka. Úgyhogy mindjárt érkezik a kajsza, és akkor éhesen nem jó lefeküdni, aludni, főleg nem, hogyha ilyen finomat Főleg ehetünk. nem ilyen karibi napig ettem, mert még azt is sikerült összeszedni. Úgy néztem ki otthon, hogy így a napszemüvegnek a nyoma az jó, és itt alatta így full piros, de szerintem látni is egyébként. Látni. Azért úgy De egy vettünk picit aloe vera. az íze véget, ja, Aloe vettünk vera alőre. krémet. De a kezem is, tehát hogy ez olyan durván le vagyok Igen. még, hogy ja. Most bementünk a boltba, és akkor most először láttam 105 faktoros napkrémet. Jó erős. Jó erős a nap. Nem is veszed észre. Mi se vettük, csak utána. Nem is nagyon sütött, tehát úgy konkrétan nagyon erős napsütés, az a nagyon durva, az nem volt, egy csomószor ilyen szórt fény volt, szóval ez is azt igazolja, hogy be kell kenned magad, még akkor is, hogyha nem süt a nap, mert annyira erős a sugárzás. De figyeljetek ki, oda ti is erre. Jön a halacska. Gracias. Gracias. De jó. Na, De jól mindjárt néz megmutatjuk ki. nektek is. Igen. Először a banánt kóstolom. Kérek egy kicsit, adj egy kicsit. Az illat a banán, az íz krumpli. Konkrétan. Meg kell sózni. Sótolom. Hát akkor ennyi fért bele így az első napunkba. Reméljük, hogy azért tetszett és érdekes dolgokat tudtuk nektek elmondani és megmutatni. Következő részben Panama csatornával fogunk foglalkozni. Az is ígérjük nagyon érdekes és izgalmas lesz. Reméljük, hogy meg fogunk tudni nektek olyan dolgokat is elmondani, amit esetleg még nem tudtatok, vagy csak kevesen. Úgyhogy tartsatok velünk akkor is, ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, kérdésetek van, akkor tudjátok, itt lent megtetszettek nekünk, tegyétek fel a kérdést, és mi pedig, amint tudjuk, meg fogjuk nektek válaszolni. A következő részben találkozunk. Sziasztok, ciao ciao!